Na, szevasztok! Nos, gyerekük, azt szeretném mondani nektek, biztos láttátok már, van ez a Kamus Molnár Krisztián Game Vlog. Nos, szeretném, hogyha segítenétek nekem, hogy jelentsük be a csatornáját minél többen, mert nincs magánéletem, azért nincs magánéletem, mert letöröm a videókat, ő meg mindig felrakja, amit én letörök. És ez már mi? Hova fordul már a világ? Nehogy más nincs magánéletemnek, nem tölthetem már a videómat, mert más felrakja. És engem ez kurvára idegesít, és nem hagy nyugodni, hogy most bármi videót letöltse. Ezért titeket meg kéne elküldöm a csatornáját, és jelentsétek minél többen a videóit, meg a csatornáját, mert ez így nem állapot, hogy én most nem töltetek fel. Nem tölthetek le videókat, mert akkor ő felrakja. Hát Istenem, hát ez buzi, vagy mi? Áldom a égemet hogy egyből letölti a videóimat, vagy mi? Hát szerintem az. Szóval megköszönném, és hálás lennék nektek, hogyha segítenétek, hogy ez a Kamus aki letöltött videómat, hogy nem létezne, mert ez már jogsértő. Nekem. Nos, köszönöm szépen, kirakom a csatornáját, és akkor mindent bele fiúk és csajok. Sziasztok!